megoldás is lehet. Bende aliba. Ez nem is olyan fasz ötlet. Hoppá. Óvatosan. Hát igen. Ugye? Nézzed a kezed már neked is? Amúgy kurva meleg van, nem? Rakozik. De pedig le van kapcsolva a fűtés. Le van húzva, nullára, nem van kapcsolva. Üresbe van rakva. Aztán a ajtó feletti ablakot kinyis. Aha. Uh-huh. De azt amúgy nincsen lezárva, úgyhogy csak megfogod az alját. Karamba, ez húha. Ez így nem jó. Így összességében. Ja, már. Meglátom ezt a bögrét és rosszul leszek, érted? Amúgy ez a bögre szerintem az új kedvenc bögrém, hogy hol van. Hogy lett valami ilyen szép? Ott cikesz, Igen, nagyon jól néz ki. ott a kastély. Brutális. Jó. Mi az? Hogy néz ki, Istenem! És ez a szöveg is hozzá. Állandóan ezt mondogatik a jelenetnek. Dorka visszatér. Na, én mit tudom időben. Megmutatom neki gyorsan. Hol látják ők, hogyha átváltok a telefonra? Az egész. Ja, hogy az ott. Minden átváltódik, tehát chat minden. Ők is Az egész azt látják? képernyő. Aha. Ja. Na, itt tartunk eddig. Na, itt a kert. Nagyon szép. Mindent látsz? Toljál! Aztán közben megépítettem ezt a házat is. Szép. Meg ez a kedvenc részem. Ez egy kis pici asztal, és ott egy teácskanna. Beszarsz rajta, nagyon cuki. Közben már kis halat. Itt tartunk, így. Bende meg már kirakta a félvárost, úgyhogy Benne rakod ki, majd mutassam a motort. jobb vagyunk. Bár a fasz tudja hol van. Az autó a arcon. Na, de Dorka, ide figyeljél. Hát megmutatom a bögrémet. Figyeljél, szólj, ha figyelsz. Nem figyel. Hogy volt mersz? Nem figyelj. Ja, jó. Jaj. Imádom. Jaj. Megkaptam csokit. Találd ki, melyiknek örülök jobban. Úristen. Megint meleg van hirtelen. Jaj. Hol tartottam? Itt rakok. Legózol éppen. Elnézést, meg kell fordítani. Hát jó. Nem hagylak ezzel az emberrel. Kulturálatlan dög vagy. Szégyen gyalázat. Küldöm neki minőségi tartalmat a TikTokon. És nem Is. foglalkozik vele. Milyen is? Neki csak bár Instán is néha. Jó lesz szerintem. Nem tudom, hogy ide kell rakni, de jó lesz ez. Ott rakd, ahova kell. Haló, nem csalunk. Nem csalok, csak nem látom. Egyszerűen nem tudja kitalálni az agyom, hogy ide, így. Mi kell számolni? De amúgy fordítva fogod. Itt ezek a karikák vannak. Hát, tudod, hogy kell fogni? Jó van, mennem. Mit reméled, hogy a csokinak? Hülye vagy? Szóval elfogy. Bögre kitartsz. Aki tudja, mennyire bírja a festék.
De ez itt olyan, mintha nem középre lenne, ha ide rakom. Ne odarak. De amúgy itt középen van. Hogy mennyi problémád van neked? Igen. Mi van Szöknek? Mondjam, cipe rakom ide. Csak úgy, nem? Csak nem jó így. Milyen szépen csillag. Amúgy igen. Nem szép. Na igen, még mindig fordítva tartjuk. Ki jól van akkor? Ezt megbeszéltük. Azt se tudja, hogy kell tartani. Nem. Férfiaknál ez nagyobb probléma. Ez biztos. Bár ülve is meg lehet oldani az ilyen dolgokat. Mi van, ha nem megy rá? Pillanatragasztó. Akkor jöhet a híres magyar filmcím. Elkurtuk. Indul a bakter. Activity-ztünk unkat a sóikkal. És ez volt az egyik megfejtés. De Hogy jutottunk el odáig? Megfejtettem, mint a szar. Mint a szar. Megkaptam a nevemet. Mindig a bakterázom. Okay. Tényleg? Anyámnak tetszett a név. Nekem meg valami lesz, mint itt szart kitaláltak, mert eddig egészen addig még ki nem jöttem, úgy volt, hogy fiú leszek. Tehetsz leány! Mondta apád. Elvileg jobban örült neki, hogy lány vagyok. Most már nem úgy néz ki. Aztán második körben is kreatívak voltak. Még egy évet is. De nem, azt én választottam. Választottam, hogy Dorina vagy Blanka. És én annyit mondtam elvileg, hogy Blanka ne legyen. Hogy egyértelmű okok miatt nem Blanka nem lett. Mutassad neki, mit raktam ki, azt mondja. Mutasd be benne, mit rakott ki. Mutasd meg. Van itt ilyen motorom, ezt ettől a két hülyétől kaptam. Ezt meg magamtól kaptam, a versenyautó. Ez Versenyautó. a seggel Autó. nagyon menő. Most már csak visszafordítottam. Megy gyors. Talpa is van, de Ez- cuki. Amit meg most rakok, az meg ez. Tényleg átírtad? Címbe. Leírtam chatbe, csak Gergő eltűnt, azt nem figyeltetjük. Mekkora? Azt hiszem. Mekkora geci ez a Gergő. Na jó van, azért megkeres. Hány darab? Mi 9? Mi 9 asszony? Beszélj! 9. csomag. Hogy? Mit hogy? Mit kezem jár, nem a szám. Nagy hiba. Szórakoztatni kell az embereket. Milyen embereket? A hugom van itt egyedül, az meg el van azzal, hogy beszélek hozzá. Az, látod? Felfele kerekítve ennyi eszed van. Még más nem esett Úgy nekem, meg raktam ki mégis. 3-at, hogy autista vagyok egy picit, aztán tetszik az agyamnak. Meg az övében nincs mechanizmus. Az enyém tele van mechanizmusokkal. Hova mondjam? Fejed a Hova panaszkodjak? Az enyém tele van mechanizmusokkal. Ezt a mechanizmust figyeld, micsoda.
Mi az, valami löveg? Függeszték. Vagy mit tudom én, mit. Vagy nyílik a hátulja, ezt Mit figyeld. rakok? Mi kell neked? Hogy van ez? Miért van még itt ennyi darab? Ezt meg a maradékot. Ez való igaz. Itt már a villásként. Meg kell szerelni. Amúgy tudod, mit jelent Dick már? Az, hogy nézd. Igen. Hogy ne tudnám? Nálunk tartottak roma nyelvvizsgát. Az iskolába. Amúgy elvileg az tök könnyű, és hogy tényleg nyelvvizsgának számít. Igen. Külön tantárgynak számít, hogyha felveszi Igen. időben. Igen. Ennek lehet, hogy jön azok a zenék mennek, vagy kibaszottul hasonlóak a karácsonyi zenék egymáshoz. Rossz helyre rakom már megint. Kéne pont tudni. Na jó. Én mindjárt kapcsolok más zenét szerintem. Ezt nagyon jól tennéd. Hogy tudok kimászni innen? Hoztad a ledbe, kúsz. Ha meglököd az asztalt, vagy érzést fogod kapni. De így azonnal, úgyhogy inkább meg. Bárki. Arra menj? Inkább erre megyek. Oh, 24 év Christmas Fireplace Music, hát bazdmeg, hogyha nem, ugyanazt a hármat rakod a 24 éven keresztül. A Donát miért nem néz minket amúgy? Biztos dolga. Mi ott dolga van ennél? Sajnálszodik. Kinek van még a te csomagodba Amazonja? Tudod, ott van a mi profilunk között. Dávid. Az melyik Dávid? Testvér, de ezt már mondtam neki. Igen? Kis tesóm. Kurva én nem. Azt nem is inkább. Meg akartam szopatni azzal, hogy átállítgatom neki a profilfótot. Most hogy jövök ide vissza? Hát, nem már innen. Megcsináltam neki a profilt. Ezt azóta sem nézek rajta semmit. Észre se venni, akkor gondolom. Mit csinálsz? Visszaülök. Így évvel. Micsoda visszaülés! Na ezt már nevezem. Hol tartott? Ja, igen.
De ez Harry Potter zene. Igen. Harry Potter inspirált ezen, nem, Harry Potter zenét abban a pillanatban lebaszná itt. De mi van, ha ezt is lebasszam, mert nem ismeri fel? Ez royalty free. Muzsika. Benne volt a nevűbe. Benne volt a nevében, hogy royalty free. Nincsen miért aggódni. Jó, úgy simán lehet, hogy nem az, de amúgy nem gond, mert YouTube-ban akkor kiveszem alól, aztán kész. Valaki följázik, basz. Én mindjárt kész vagyok amúgy. Én is. A fasz. Nézd meg. Nem kell kamúzni. Még közel se vagy. Még közel se vagy, komrád. Hol a vízünk? Komrád, kérek? Összejön számító. Tudod, hogy nem Azt emmel mondom. mondják, hanem enni. Konrád? Igen. De azt így Ezt nézd. kell megszámítózni. De én a komrádra gondolok, a komcsiknál egymást. Ja, Egymást kommunista. mi az? Számító. De cuki! Úristen! De aranyos. Imádom az ilyen apró cuki. Elfogyott a vízünk, komrád. Hozzá még! Mi van? Az előbb kepesztettem ki Hát magam. szar lehet. Nem, most már csak akkor hozok, hogyha kiraktam. Kérek vizet, ha már megittad. Mert Nem mondom azt, hogy jó, figyelj. Adok 2 sós talért. Szerintem meggyőzted. Majdnem fölbaszta a karácsonyfát. Majdnem kigyulladtunk. A kínai égősor miatt. Eddig jó? Természetesen. Szigorúan csak azt iszunk. Akkor azt hiszi elhitte, hogy van vízet kérem. Nem a Sziszi volt, a Réka. Réka itt el? Aha. Csak meleg vizet. Sonyival ott visítunk a hátam mögött, érted? És nem esik le neki. Mindegy, vannak ilyen emberek. Szopat! Szopat meg ma lengó. Tessék. Köszönöm. De most rakd vissza a helyére, könyörgöm, esedezem neked térni. Nem látom. Köszönjük a vizet, Bende. Bár a konyhába gecire ég rajta a világ, de És akkor mi van? Mennyit fogyaszt szerinted? nem az a baj, csak ezek az égők valamiért furán kiégnek gyakran. Gyakran furán égnek ki, gyakran ők. Nézd!
Hedvig szemöldöke. Ott a Hedvig szemöldöke. Én raktam. Ugye? Úristen! Megsimogattad a fejét? Meg. Buta. Csatorna is van. Hát ez a modern társadalom alapköve, igen. Igen, most összebasztam a körbemet. Hogyan? Úgyhogy megcsináltam még egy. Mi? Vagy jó legyen, mindegy. Ilyen puha legyen. Hát úgy festük. Elpukultak, mióta a dalma kezelgeti őket. Na. Az éjjel még korán sincs vége. Kicsi. Jó van már. El se kezdtük még így. Hát ez az. Úristen! Nem vagyok felkészülve. Mi? Itt ez nem lehet. Nem jó. Ezt nézzük csak így. Itt valami nem jó. De tényleg. No, Na, mi nincs. Így mint a volt vettél. itt ez ugyanaz is, ez nem. Mi lehet ez? Hát ez nem csatorna volt, nem most beépítem. Béka! Én ezt nem értem.
is meg jó stream. Köszönöm. Én is. Valami nagyobbat. Valami sokkal nagyobbat. Azt. Mi a geci történik? Külön építsek meg valami plusz. Haha! Kész! Azt nézd. Durva. Nem semmi mi. Aranyapáim. Persze a behú van. Hiányzik egy fartolla. Basz meg. Az igen. Várjál, javítjuk azt, hogy tud. Néztem is, hogy olyan tartalékelnek nem nagyon szoktak lenni. Csak ilyen apróságok. Semmi gond, nincsen probléma. Emlékszek rá fejből, hogy hogy kell azt összerakni, ne alkodjatok. Rendben. Ez baj. Vágod egy lapozással vissza. Igen. Úgy belelendültem, most befejezem még a sárkányt is. Belelendültél? Aha. Aha. Hát jó, most egy farktól lemaradt. Még barátok közt is megesik. Ez a két elem, ez kurva érdekes. Nincs ezek például. Közben pótlom a farktollat. Szóval itt van. Itt van a farktollat. Elnézést. Elnézést mindenkitől, aki várta a farktollat. Ott van, oda is. Jaj, ne, mit látsz? Ezt látok. Hát nem tudom. Szerintem ez... tartalék. Nem írja amúgy? Hogy hány tartalék van? Úgy az a kettő cucc az nem oda be a nyakához, de nagyon gizdának néz ki. Hogy alulról nézed, ott van ebből a dupla is mellébe. Az még a testén van.
Nem, szerintem nem. Úgy ott. Fekete vége van. Akkor Én ott nem látok olyan mindent. Nem, ez ilyen. Csíra gizdanyaka van. Szerintem ez kész. Én szerintem ez kész, ez csak pótelem. Na mi van? Nem hittétek. Így fogja nyomni. De beszól. Na most megmutatom. Mindenhogyan. Ott a Hedvig. Mint a Ludwig. Amúgy ezt meg ide kellett tenni. Azért van itt. És akkor így finite. Hullos. Kibaszott jó. Jó, hogy elfelejtettem egy szánytollát, de... Ide leteszem, és befejezem a sárkányt. Elhagyom. Így. Odaad a sárkányt. Igen. Na, akkor a könyvet emlékszel? nem tudtam sárkákat visszaket. Ott a könyve is. Elvileg egy könyv van már csak ebből a sárkányból. Sárkány. Köszönöm. És akkor az 5-ös könyv van már csak. Mi is az 5-ös fizek. Köszönöm, köszönöm. Ez mi? Varázspálcokon van, nem akarom. Nem. Mi a faszom az? Ja, az egy tűzoltórút. Szerintem. Szeme megvan, oké. Ezek pótalkatrészek. Ez egy seprű. Ez egy Harry Potter. Quidditch-es Harry Potter, ezt aki nem látta, meg mutatom, de már mutattam egyébként. Az előzőben. És ahogy nézem, ez az, ami itt épül. Aha. Okay. No. Valamim leesett. Hallottam. Ott van. Megérkezett. Vissza a fogadóba. Szürke csecs. Köszi. A szürke csecs. A szürke csecs legendája. Szeptember 12 a mozik. Szia. A szürke csecs miatt? Ami nagy ház. Nekem egy fekete csecs kéne most. Fekete csecs valakinek? Olcsón fekete csecs? Mindegy, találtam. Az ajánlat lejárt.
Amúgy az jó. Én is néztem még sokszor. De nekem az a BMW motor, azt hiszem. Most láttam valami M3-as nagy technik BMW. Ami az ilyen van még mint, hogy igazi lesz, de az passzul nézett ki. Motor? Autó. Motor. Nem. Akkor az van még sajnos. Picsa. BMW csak motor van, meg most jövőre fog jönni az a ilyen Lambo méretű szetbe. A Le Mans és valami M4, M3. Uh-huh. Ezt aki kitalálta amúgy. Mit? Ezt a hidat. Amúgy nagyon jó. Hajlított elem is van benne. Aha. Hát az egész alapja hajlított. Mondjuk komoly. Azt nézzétek. Passzelem. Nice. A bagoly kész. Biza, a bagoly az kész. Az előbb mozgattam a szárnyait is. Csak nem figyeltél már megint. Mindjárt meg lesz repülő. Majd mindjárt sárkányét is megmozgatom, meg a bagolyt is, és megnézzük, hogy mozognak. Mert a bagoly az ilyen, nem tudom, ma láttad, de hogy mutatom, hogy mondja így. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy a sárkánya is ilyen-e. Nem csak ilyen, hanem ilyen. Értsed meg? Várjál. Értem én azt mondja. Na, akkor itt volt a magyarázat. Hülye. Kezdek el gimberedni. Már nem is. Te gamer. Nem lehet, hogy fordítva tekerték, azt kérdezik. Miért? Nem tudom meg. De nem lehet, hogy fordítva te... Hogy lehet fordítva? Amúgy lehet, akkor figyelj, akkor így nyomja, hogy... És nem így, hogy... És hogy züm-züm. Csak az állam. Züm-züm. Valami lepattant a talpamról konkrét. Alád. Alád bement, ezt én szeretném jobbra. Alád. Nem szükséges? De, csak pont azt nézem, hogy... Hogy abból van a minden- kód? Igen, de nincs. Egy ilyen egyébként. Oké, nem tudtam. Igazából egy lámpához kell csak neki.
Megvan. Szórja a legót, a nő. Hát normális. Mi van? Ide lóg a farkat. Most. Aha, ez sem sima izé lesz szám. Sima. Akkor ne. Ez is komoly lesz. De jó. Ez a Lego tudja, mi kell a testnek. Optikai műanyag. Bizony. De csak akkor, hogyha alulfizetett 6 éven aluli kisgyerekek gyártják. Nekik elég kicsiek, hogy kipattítsák a fröccsöntő formából. Ők az egyetlenek, akiknek elég kicsiek egy. Meg neked. Ez nem volt kedves. Tényleg, akiket elmondani. Látod a Te karmot? is dobálózol? Sikerült megtalálni az elem? Igen. Az elem. Elemi elem. Ötödik elem. Az is egy rohadt régi film, és nagyon szeretem. Ötödik Nem elem. ez micsoda. Az olyan... Bruce Willis még épp, hogy 30-ba ért film. Nem. Ma halálám van az is. Úgy szegény. Vagy 30. Tudtátok, hogy Brad Pitt 60 éves? Nem látszik rajta. Tényleg nem. Nem fair az élet. Nagyon durva. Engem 2 év múlva elviszolják aztán. Mitől vinni? Eddig mindenkinek a családban volt valami rák. Amúgy nálunk is elég hajlamosak az emberek az ilyen dolgokra. Ilyen boldog témákról tudunk beszélgetni, Istenem. Hogy basznátok meg. Beszélgessünk. Már viccelj. Nem. Halál az halálos. Ez mind igaz. Nincs halálosabb az életnél. Igyatok, azt mondja a Dorka. Mit gondolsz erről? Jó. Ja, beváltotta a hidratálás. Ja, baszki. Akkor bizony iszunk. Szopkodjad. Én is kérek. Pityúka. Undorító ez a víz. Olyan kéne inkább, aminek nincs íze? Itt van. Csak elhoztam a kurva életben. Milyen meglepő. Valaki számolta, remélem, hogy hányszor basztál el dolgokat. Tedd le. Hova? Nem tudom, magad Tedd le mellé. magad mellé. Anyádat. Azt. De ez se jó oda. Hát az hogy lehet? Ebből nem kétféle létezik? De mégiscsak ez kell oda. Így, jó. De ott meg nem így mutatja. Ja, mi? Hát de...
Haló, tessék. Ez itt a korlát? De ott máshogy van, az miért van? Hát komolyan mondom. Mi a geci van? Ugye tényleg máshogy van. Hát nem. Hát bazd meg! Akkor agybőrcsök kapok egyébként. Látszik. Most így jó? Úgy tűnik, igen. Ez mi a dobifos? Ez mi a drótos, tótos? Úristen, itt fog állni a ház. Boldog. Dorka, mesélj van. Egyszer voltam a iskolába. Kinézem belőle, van ilyet kezd el mondani. Hogy mondjad, miről meséljünk. Te miről mesélnél legszívesebben? Én? Igen. Dekka. Tudom. Milyen aranyos. Mennyire aranyos. Iszonyatosan aranyos. Ránézed és kiégeszem meg ennyire aranyos. Tényleg aranyos, nem fogom. Ez így csoda. Kész. De kész. Kész. Ábrándokba élsz. Ábrándokba élsz. Na, repül is. Hova? Nem van. Agyad repül. Nem tud stabil az áll. Stabil az állvány. Ezt figyelj, még van rakodótér is. Nyitja, azt oda kell berakni a lefagyasztott. Han Solo Yes. plate. Így. Ezt el van rakva befőtnek. Nem mutattad meg az embereknek. Földváron vagyunk Tirával 3 napig. Szóval ezért nem tudok jönni. Jó van. Csak gyere. Jó van. Jó van. Jó. Így hívunk el vendégségbe másra. Oké. Nyárat. Bende közben játszik a legójával. Amúgy fullos az a legó. Megmutattad már a teljes megépített szettet? Itt van a Boba Fett. Itt repül. Itt repül. Itt van a Mandalori. De még nem face reveal-es, úgyhogy fekete a búrája. Itt van valami lefagyasztott malac az első évadból. Valami jelentéktelen karakter. Ez a lefagyasztott malac szállítógépezet, meg az állványa az űrhajónak. Meg a zümzüm. Zümzüm. Ez itt így kinyílik, nagyon jó. Meg itt van ilyen rakodójuk, ahova megy a malac. Ennyi. Tedd bele a malacot a rakodójukba, hogy lássák. Úgyhogy látszod, hogy... Mutasd körbe a telóval. Amúgy igen. Mutasd meg, hogy rakodsz bele. Mutasd meg, hogy kell belerakodni. De add ki a hangokat is hozzá, mert most úgy jó. Isten! Kész vagy? Még kettő sincs. Egyszerűen hihetetlen, hogy ez mind Lego. És bemutatót fogsz tartani? No, de miért? Minden. Hoppá. Azt a mindenit. Kicsit késik. Kicsit késik, de nem baj. Epilepsziás roham. Itt van a... Wow. Azt a mindenit.
Ez nem semmi. Ha. Segít. Micsoda segg. Valaki itt a szomszédban nagyon vicces. Igen. Van Kifejezetten, rohadna le a száj. kifejezetten humoros. Egy kis üveg tető a mentői sapka. Egy tölénye. Az igen. Így nyílik. Ott ül a Jani. Két kacol vele. Ezt lefektessük. Azt ott ül vele. Befagyasztott és lacic. Nem kell. Leesett, nem kell. És ezt ki lehet lőni, de nem fogom, mert elvesz. Ki lehet lőni. Tud lőni. Ha mutatva minden. Szép bemutató volt, köszönjük benne. Majd visszahívjuk. Megmutatom az enyémet is itt van már, jól nyitva. Ez még nincs kész, tehát hogy... Nagyon durva. Ez a tiétek, meg még nincs. Megrágva. Meg mennyire megviselt ott a szél. Oké, de... Jól láttam. Halak, hát. Majd megmutatom a végén. Neked falaid is vannak? Nekem nincsenek falaim. Sárkányom van, meg bagyom. Amúgy a feje is mozog. Arra. Így lehet mozgatni a fejét. Hullos. Ugye a bagyok körbe tudják fordítani a fejüket, nem? Egyszer én is. Nagyon összegyűltek itt a legók amúgy. Jó, én visszaszárhatós zacskót hoztam. Ezt tudom rakni. Nincs. Jaj,
Mit csinál? Egy másik van. Azt nézd, sárkány izéjának, szárnyának a váza külön meg van építve, ezt most megmutatom. Tehát így a szárnynak a váza, a csontváza meg van építve. A csontjának a vázának a csontja.